Más vélemény. Podcastok társadalomról, közéletről, politikáról. Egy csatorna, ahol nem a hangerő, hanem az érvek számítanak. Egy csatorna, amely nem fél a kényes témáktól sem. Egy csatorna, ahol a vélemények értünk vannak, és rólunk szólnak. Más vélemény. Magyarország és a világ egyedi szemszögből. Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez itt a Más vélemény második adása, ahol a közélet nem fröccsög, hanem értelmet nyer. Előző alkalommal a budapesti éjszakai közlekedés tervezett és szerintem nagyon rossz irányú átalakításával foglalkoztam. Ennek során tételesen végigvettem, hogy a különböző térségek közlekedési lehetőségei miképpen fognak változni. Habár az egész sajtóban ezzel kapcsolatosan továbbra is csak a hurráoptimizmus létezik, több várost átszelő éjszakai járat kinyírása, valamint a menetrend követhetetlensége nem sok jót ígér a novemberi bevezetéssel kapcsolatosan. Érdemes ezt a videót is megnéznetek. A mai alkalommal politika lesz a témánk, 2026 közelettével megnézzük, hogy az eddigi 8 szabad választás alapján milyen tényezők azok, amelyek el fogják dönteni, hogy jövő tavasszal kialakíthat majd kormányt. Ez a Más vélemény, már is kezdünk. Induljunk ki abból akkor, hogy hogyan jött nálam ez az egész politikai érdeklődés, pontosabban a politikai elemzés iránti érdeklődés. Én kétszer is próbálkoztam a politológia szakra bekerülni, és tulajdonképpen be is kerültem, csak a körülmények szerencsétlen összejátszása következtében mégsem tudtam elkezdeni ezen irányú tanulmányaimat. 2008-ban sikeres felvételit tettem a Corvinusnak a politológia szakjára, de nem indult a szak. 2009-ben pedig ennek ellenére újra el kellett volna menni felvételizni, de akkor már egy újságíró iskolába jártam, és éppen sajtónyelvvizsgám volt, úgyhogy akkor meg azért nem tudtam neki vágni. 2010 az kimaradt, és akkor 2011 volt, amikor már nem a politológia, hanem a közgazdásztanári szakra felvételiztem, és onnantól kezdve tulajdonképpen 2013-as végzésem után 10 évet, sőt most már 12 évet töltöttem el közgazdásztanárként. De a politika és a politikai elemzés iránti érdeklődésem az mindig megmaradt. Én már éltem akkor, amikor az első szabad választások voltak 1990-ben, és nagyjából 1994 óta már intenzíven figyelemmel kísérem a napi politikai életet, és különösen pedig a választásokat. Úgyhogy arra gondoltam, hogy mivel ez is csak egy választás, akármekkorára akarják emelni egyébként a politikusok a tétet, minden alkalommal egyébként egyre nagyobb lesz a tét, legalábbis ahogy a politikusok elmondják, aztán minden alkalommal rájövünk, hogy hát ez is csak egy választás volt, ezt is túléltük, ment a kormány, vagy maradt a kormány. Ez nyilván nem teljesen mindegy, de azt gondolom, hogy próbáljuk meg most így átnézni első körben azokat a tényezőket, amelyek szerintem eldöntötték az eddigi választásokat. Ezzel kapcsolatosan hoztam jó kis táblázatokat, de ezeket mind el fogom mondani, hogy hogyan néznek ki, illetve lehet az is, hogy először meghallgatod az adást, és utána pedig megnézed. Eredetileg úgy volt, hogy csak hangban nyilvánulok meg, de aztán rájöttem, hogy azért egyáltalán nem árt, hogyha legalább valamilyen minimális képi illusztráció van, főként, hogy van miről beszélni. Általában ezek a témák elég sok tartalmat hordoznak magukban, legalábbis így igyekszem fölépíteni az adásokat, és éppen ezért úgy gondolom, hogy akkor a képi illusztráció sem árt mögé.
Hozzátéve azt, hogyha politikáról van szó, akkor igyekszem mindig visszafogni magamat, tehát lehetne ez is egy olyan csatorna, ahol ellilult fejjel és habzó szájjal szídom egyik vagy másik oldalt, de ez tőlem idegen, lehet, hogy ezzel lehetne feliratkozókat szerezni, követőket szerezni, de én azt gondolom, hogy a politika, illetve a politikai kommunikáció, ez egy olyan játéktér, ami nagyon izgalmas tud lenni. Igaz, hogy a mi életünkről szól, de mégis azt gondolom, hogy itt mindenképpen a higgadt elemzői szemüveget érdemes inkább fölvenni, és ez alapján megnézni az eddigi választásokat, illetve a későbbiekben majd akár egyes politikusok profiljait is. Úgyhogy ezzel kapcsolatosan arra kérnélek, hogy nyugodtan kommentelj, de hogyha kommentelsz, akkor ez higgadtan és politikai korrektséget figyelembe véve tedd meg. Köszönöm szépen, nézzük akkor ezek után, hogy melyek azok a tényezők, amelyek szerintem a választásokat eldöntik. 5 darab ilyen tényezőt hoztam, az első a politikai közhangulat, a második a különböző témák és ügyek, amelyek egy-egy választást befolyásolnak, egy-egy választást kereteznek, a harmadik az, hogy milyen a jólét, tehát hogy hogyan érzik az emberek, jobban élnek, rosszabbul élnek, milyen a háztartások helyzete. Itt nem is igazából az a fontos, ez a gonosz dolog, hogy mi a valóság, hanem az, hogy hogyan érzik, hogyan érzékelik ezt az emberek. Például mondjuk most ugye, hogy Trump megnyerte a 2024-es választásokat, a republikánusok megnyerték Amerikában a 2024-es választásokat, utólag kiderült az, hogy nem is annyival éltek rosszabbul az emberek, mint azt érzékelték, de egy ügyes kampánnyal meg lehetett azt oldani, hogy ők rosszabbnak érezzék a helyzetüket, mint amilyen valójában volt. Mint ahogyan egy ügyes kampánnyal azt is meg lehet oldani, hogyha éppen rossz az ország helyzete, rossz a háztartások helyzete, akkor jobbnak érezzék a helyzetüket, mint amilyen valójában. Tehát ezért mondom, hogy a politika nagyon gyakran szerintem politikai kommunikációról is szól, különösen, hogyha választásokhoz közeledünk. A negyedik tényező, amit meg fogunk vizsgálni, az ellenzék állapota. Ugye ez azért nagyon fontos, mert hogyha az ellenzék széttagolt, esetleg egymással versengő, akkor az aktuális kormánypártnak mindig könnyebb a dolga, hogy győzelmet arasson a választásokon, míg hogyha az ellenzék egységes, mint például Lengyelországban sikerült az egységes ellenzékkel leváltani az előző kormányt, akkor nehezebb a dolga. Törökországban is az egységes ellenzék az anno majdnem elérte, hogy Erdogán távozzon a hatalomból, hát azóta nyírja is rendesen őket. És az 5. dolog pedig a kormányzó képesség hitelessége. Azt is mondhatnám, hogy a kormányzó képesség, de itt úgy szeretném ezt megvizsgálni, hogy mennyire tudják elhinni az emberek az adott kormánypártról vagy ellenzéki pártról, hogy ő képes kormányozni, tehát itt megint egy kicsit a kommunikációról lesz majd szó. Lássuk akkor az első tényezőt, amely szerintem eldönti a választásokat, ez pedig a politikai közhangulat. Ennek nagyon sokfajta mérőszáma van, többek között az is, hogy jó irányba, rossz irányba mennek-e Magyarországon a dolgok, de talán nézzük meg inkább azt, hogy jelen pillanatban a pártok hogyan állnak a népszerűségi versenyben. 2 nagy pártunk van, a Tisza párt, illetve a Fidesz. A közvéleménykutatók, mint tudjuk jól, Magyarországon elég sokféle módon tudnak mérni. A Politico oldalát azt azért szeretem, mert hogy itt egy átlagot vonnak az összes közvéleménykutató eredményeiből,
azokból is, akik azt mérték, hogy az ellenzék vezet, meg azok is, akik másfajta nézőpontból látják a világot. Ez alapján azt látjuk, hogy a Tisza párt jelenleg 41%-kal vezet a biztos szavazó pártválasztók között, a Fidesz pedig 34%-kal van elmaradva. Hogyha picikét jobban megvizsgáljuk ezt, akkor lehet látni, hogy vannak itt különböző pontok, amelyek azt mutatják, hogy a Fidesz, illetve a Tisza párt milyen intervallumban mozog, és ebből jött ki átlagként a 41, illetve a 34%. A változás az körülbelül 2024 végén történt meg. Igazából nem csak a rövidtávú tendenciát érdemes nézni, hanem akár a 3 éveset is. Nagyon sokat mondó az, hogy a Tisza párt már megjelenésekor 24%-os párt volt, tehát onnantól kezdve, hogy a Tisza párt pártként működik, onnantól kezdve már többet ért el, mint a DK, MSZP összefogás együttvéve, ami nem elsősorban csak annak szólt, hogy a Tisza pártot olyan nagyon kedvelik az emberek, hiszen akkor még nem ismerték, hanem ez egy egységes ellenzék a Fidesszel szemben. Hogy a helyzet komolyságát megmutassuk a Fideszre nézve, érdemes megnézni a teljes grafikont. 2014-től áll rendelkezésünkre az ábra. Itt azt lehet látni, hogy a Fidesz gyakorlatilag torony magasan vezetett, egyetlen egy pici pont volt, amikor a Márki-Zay Péter vezette összefogás meg tudta szorongatni, ez 2021 márciusában és áprilisában van, de aztán többek között Márki-Zay elszólásának, illetve az ellenzék szervezetlenségének köszönhetően is végül ez hatalmas bukás lett a választásokra, és ezután pedig a Fidesz soha nem látott magasságokba emelkedett. Most azonban egészen más a helyzet. Az a vicces egyébként, hogy arra emlékszem, hogy 2022-ben, mikor a Fidesz ezt az 54%-os eredményt ért el, és utána még megjelent a győzteshez húzásnak a természetes jelensége, tehát 2022 júniusában 59% szavazott volna Orbán Viktorékra, akkor azt mondták, hogy most 8, illetve 12 évre eldőlt minden. Tehát erre én tisztán emlékszem, hogy innentől kezdve 8 vagy 12 évig labdába nem fog rúgni senki, sem a Fidesz mellett, és hát tessék, most ott vagyunk, hogy erről az 59%-os eredményről 34%-ra sikerült magát leküzdenie. Ami azért is figyelemre méltó, visszamegyek erre a 3 éves kimutatásra, mert hogy soha ilyen alacsonyan nem állt a Fidesz, tehát ez azt jelenti, hogy nagyon komoly az elvándorlás a párttól. Nyilván ugye volt itt egy kegyelmi botrány is, ez is eléggé súlyosan megtépázta a pártnak a népszerűségét, illetve bizonytalanok lettek azokból, akik egykor fideszesek voltak. Ez egyébként egy természetes jelenség, először bizonytalanok lesznek, és utána vagy átszavaznak a másik oldalra, vagy nem szavaznak át. Vagy adott esetben akár vissza is térhetnek az eredeti pártjukhoz. Lehet látni, hogy a politikai közhangulat az gyökeresen fordult az előző évekhez képest, úgyhogy ebből rögtön azt mondhatjuk, hogy a társadalom ma inkább kormányváltó, mint kormánymaradó hangulatban van. Hozzátéve, hogyha ezeket az eredményeket nézzük, akkor azt láthatjuk, hogy a Fideszt az tulajdonképpen semmi nem tudta megrengetni az elmúlt 10 évben. Valahogy úgy néz ki, mint amikor valaki egy vizes vödör alatt ül, és néha-néha csöpög rá a víz, de igazából nem tud ráborulni, és most jött el a pillanat az, hogy ez a vizes vödör, vagy akár elképzelhetjük, hogy mással is van tele ez a vödör,
így ráborult. Ugyanis bármi történt, bármit csinált ez a párt, és hát 15 év teljhatalmú kormányzás során azért nagyon sok mindenkinek a tyúk szemére lehet lépni, a Fidesz pedig nem arról ismeretes, szerintem ezt még a hívei is elismerik, hogy a nagyon konfliktus kerülő párt lenne, tehát inkább belemegy a konfliktusokba, és a konfliktusokat igyekszik inkább erővel megoldani, tehát eléggé sok társadalmi rétegben elveszítette a támogatását. Ez egyébként már 2022-ben is látszott, mert hogy a régi budai kerületek, amik annó a Fideszre szavaztak, azon kerületek, ahol a vagyonosabbak élnek, azok mind-mind átszavaztak az ellenzékre, azonban a vidéki dominanciája miatt toronymagasan nyerte a választásokat. Most azonban egészen más a helyzet, most már a Tisza párt is megjelent vidéken, köszönhetően annak, hogy lementek a politikusok vidékre, de Magyar Péterrel én majd külön szeretnék foglalkozni, illetve a Tisza párttal egy következő adásban. A lényeg az, hogy ciklusról ciklusra igazából semmi nem tudta megrengetni a Fideszt, és ez az, ami lényegében el is kényelmesítette a politikusokat, ez az, amiért egyre több minden dolgot engednek meg maguknak, akár mondhatjuk a 60 pusztát, akár mondhatjuk a kegyelmi ügyet, mert hogy úgyis úgy vannak vele, hogy utána pedig úgyis 2/3 lesz, és meg fogják úszni ezt az egészet. Hozzátéve, hogy egyáltalán nem kizárt a jelen eredmények ismeretében sem, hogy a Fidesz újra kormányra kerül, de hogyha ezeket az adatokat megnézzük, akkor minden eddiginél nehezebb lesz számára a kampány, még úgy is egyébként, hogy volt ennél nagyobb is a Tiszának a népszerűsége, de most azt látjuk, hogy azzal együtt, hogy a Tiszának a népszerűsége 4%-kal csökkent, a Fideszé is 4%-kal csökkent, tehát az olló a két párt között gyakorlatilag nem nyílt ki, változatlanul maradt. Nézzük akkor ezek után, hogy milyen témákról szóltak az eddigi választások. Itt úgy gondoltam, hogy már érdemes egy kicsit jobban kitekinteni, mint a politikai közhangulat esetében. A politikai közhangulatnál ugyanis az van, hogy tök mindegy, hogy mondjuk a 90-es években az MSZP, az SZDSZ vagy a Fidesz vezetett, mert ezeknek a pártoknak egy része azóta már vagy nem létezik, mint például az SZDSZ, vagy igazán marginális szerepe van, mint például az MSZP-nek, viszont ez egy jó tanulság azzal kapcsolatosan, hogyha megnézzük, hogy milyen témákról szóltak a választások, milyen ügyek voltak, illetve melyek voltak azok a témák, amelyek a vacsora asztalhoz is eljutottak, hiszen Török Gábor politológussal való egyetértésben azt gondolom, hogy ezek azok a témák, amelyek befolyásolni tudnak egy választást. 1990-ben a kádári Magyarországból való átmenetet éltünk meg, és miután a magyarok többsége mai napig nosztalgiával tekint vissza a Kádár rendszerre, és nem annyira gondolkodik negatívan erről, mint például a lengyelek, vagy akár a csehek, ezért egy meglehetős szkepticizmus volt ezzel kapcsolatosan. Inkább az érződött, hogy a régi rendszert le kell váltani. Egy része a lakosságnak valóban akart változást, a másik pedig némi félelemmel, némi ambivalens érzésekkel ment neki. Ezeket az ambivalens érzéseket egyébként szerintem a Szomszédok című teleregény nagyon jól megjeleníti. Végülis egy rendszerváltás történt, az MDF az SZDSZ-szel együtt koalícióban nyerte meg a választásokat, az MDF volt a kormánypárt, az SZDSZ pedig adta a köztársasági elnököt, Göncz Árpádot, aki azóta is a baloldalon etalonnak számít.
Alapvetően azt mondhatjuk, hogy ha végignézzük ezt a táblázatot, akkor nagyon sok esetben a megélhetés az, ami fontos téma volt egy-egy választás során. 1994-ben Horn Gyula a 360-as kenyérrel nyert, illetve ennek az ígéretével, és habár kétharmados többséget sikerült elérni az MSZP-SZDSZ koalíciónak, ugye ez a Fidesz előtt soha senkivel nem történt meg, ez volt a kivétel, amikor az MSZP-SZDSZ együtt összeállt, azonban 1995-től kezdve jött a Bokros csomag, amely súlyosan érintette a magyar lakosság anyagi helyzetét, illetve a háztartások anyagi helyzetét, valamint 1998-ra már a közbiztonsággal kapcsolatos kérdések is előkerültek példátlan módon, ekkor volt az Aranykéz utcai robbantás, a fenyőgyilkosság, és alapvetően a közbiztonság megrodjanni látszott Magyarországon, úgyhogy ennek megfelelően 6 hónappal a választások előtt inkább kormányváltó hangulat volt, és különösen a Bokros csomag miatt az MSZP-SZDSZ-nek ki kellett fizetnie a számlát. Jött egy kormányváltás, megalakult az első Orbán kormány, akkor még a Fidesz, a Magyar Demokrata Fórum és a Független Kisgazdapárt koalíciójával, aztán 2002-re ezek a koalíciós partnerek mondjuk így, hogy kinyíródtak, eltűntek, és 2002-ben érezhető az, hogy megváltozott valami a magyar politikában, sokkal agresszívabb lett a kampány, sokkal inkább föltekerték a tétet, a politikusok, az MSZP 23 millió román munkavállalóval riogatott, a Fidesz pedig kisajátította nemzeti jelképként a kokárdát, valamint ott volt Kövér László emlékezetes köteles beszéde is, és az is látszik, hogy bekerült a politika az iskolákba, a templomokba, tehát minden olyan helyre, ahol semmi keresni valója nem volt. Annak ellenére, hogy kormány megtartó hangulat volt, 6 hónappal a választás előtt végülis hajszányi többséggel az MSZP-SZDSZ koalíció nyert, utána újból fordult a kocka, de 2006-ra Gyurcsány Ferenc egy igen erőteljes baloldali imázs kampánnyal, valamint a Fidesznek egy elrontott kampányával, amivel azt akarta bizonygatni, hogy rosszabbul élünk, mint 4 éve, illetve a Magyar Vizsla ügy, amely az volt, hogy a Magyar Vizsla lap mögött a Fidesz állt, mint finanszírozó, de ezt nem igazán tudták jól lekommunikálni a jobb oldalon. Igen, akkor még ilyen dolgok is számítottak, ma már ez senkinek föl sem tűnne, annak ellenére, hogy 6 hónappal a választások előtt a közhangulat enyhén kormányváltó volt, végül az MSZP-SZDSZ koalíció egyértelmű többséget nyert. Csak hogy, és itt megyünk tovább a politika hullámvasútján, 2006-ban jött az Öszödi beszéd, már ezt megelőzően nem tudta az MSZP elmagyarázni a különböző reformokat, úgyhogy már az Öszödi beszéd lényegében csak egy kegyelemdöfés volt az MSZP kormánynak, innentől kezdve az MSZP-SZDSZ koalíciónak, innentől kezdve 4 év vergődés következett, és többek között ezért is van az, hogy Gyurcsány Ferencet sem a baloldalon, sem a jobb oldalon nem igazán szívlelték, mert hogy túl sokáig maradt a hatalomban, még azok után is, hogy gyakorlatilag az MSZP-nek már elveszett az esélye arra, hogy a következő választásokat megnyerjen. 2009-ben, 6 hónappal a választások előtt egyértelműen kormánybuktató hangulat volt, és igazából az volt csak a kérdés, hogy a Fidesz-KDNP feles többséggel vagy kétharmaddal fog nyerni. A legfontosabb témák így az elmúlt 4 év volt, a Bajnai vezette kormány próbálta a veszteséget minimalizálni, de erre jött rá egy gazdasági válság is, így aztán a Fidesz-KDNP kétharmados többséggel gyakorlatilag rendszert is váltott, mert innentől kezdve
jött be az a rendszer, amit ma is élünk, ma is ismerünk. Innentől kezdve pedig megváltozott az is, hogy már nem hirdetett többet a Fidesz programot. 2014-ben és 2018-ban is azt mondhatjuk, hogy inkább kormány megtartó hangulat volt, többek között a széttagozódott ellenzék miatt is. 2014-ben még volt próbálkozás az összefogásra, de 2018-ban a Jobbik egyértelműen dominálta ezt az összefogást, és igazából a 20%-os eredmény az nem lett volna rossz, de a migránsokkal kapcsolatos kampány miatt, és a sikerkampány miatt végül is akkor is 2/3 sikerült nyerniük, 2014-ben pedig a Széll-Kálmán terv utáni megszorító intézkedések után, amelyek nem voltak kimondva, hogy megszorító intézkedések, de azok voltak, a rezsicsökkentéssel sikerült 2/3 elérni. Mindezek mellett az ellenzéknek nem igazán voltak témái, és ez is okozta azt, hogy 2014-ben és 2018-ban is, mint kés a vajon ment, tehát a Fidesz ezen a 2/3 küszöbön. Igaz, hogy közben azért pár választási szabály is megváltozott, és itt nem csak arra gondolok, hogy a 2 fordulós választásból 1 fordulóst csináltak, valamint kisebb parlamentet is, hiszen ekkor már nem 386 képviselő választottak, hanem csak 199-et. Ez utóbbival egyébként teljes mértékben egyet tudok érteni, hiszen hogyha nálunk 8-szor nagyobb, Németországnak 735 képviselője van, akkor nekünk ne legyen 386, teljesen értelmetlen volt, hogy ennyi képviselő volt, tehát a 199-es csökkentéssel speciál egyet tudok érteni. A többi változtatás pedig mind-mind azt szolgált, hogy a Fidesz be tudja betonozni a hatalmát. 2022-ben a közhangulat 6 hónappal a választás előtt, vagy azt mondom, hogy gyengén kormányváltó volt, vagy nem volt egyértelmű. Minden esetre azonban olyan témát sikerült a Fidesznek behozni azzal, hogy Oroszország megtámadta Ukrajnát, amelynek következtében az emberek az aktuális kormányzó párthoz húztak. Ez egyébként egy tipikus jelenség, hogyha valami nagy veszély fenyegeti az országot, vagy úgy gondolják, hogy nagy veszély fenyegeti az országot, akkor az aktuális kormányzó párt mellé fognak állni az emberek, hiszen ő tudja megvédeni ettől a veszélytől. Most az jutott eszembe, hogyha egyébként a Covid idején lett volna ez a választás, valószínűleg akkor is ugyanilyen eredmény születik, hiszen az is egy olyan fajta veszélyhelyzet, amelyből az aktuális kormányzó párt hasznot tud húzni. Illetve itt volt még az úgynevezett kisszékes kampány is 2022-ben, amikor Orbán Viktor a kisszékre fennállva gyakorlatilag utoljára tudta eljátszani a nép egyszerű gyermekét, mert ez 60 pusztával, illetve a Fideszhez tartozó klientúra luxus fogyasztásával, luxizással már nem igazán fog sikerülni 2026-ban. Nézzük, hogy hol tartunk 2026-ban. Most inkább kormányváltó a hangulat az adatok alapján. A kormánybuktatót azt még nem merném mondani, egészen egyszerűen azért, mert a közvéleménykutatási eredményekben is benne lehet az, hogy míg a korábbiakban sik volt fideszesnek lenni, most ez éppen, hogy nem számít divatosnak, mondjuk így, de ez nem azt jelenti, hogy mondjuk a csendes többség nem a Fideszre szavazna, tehát bármi lehet még. Itt most azt írtam le, hogy melyek azok, amelyek a Fidesznek jók, illetve melyek azok, amelyek a Tiszának jók. A Fidesznek nyilván az a jó, hogyha a digitális polgári körök föl tud futni, nyilván folytatnak egy karaktergyilkosságot is Magyar Péter ellen, hozzátéve, hogy a karaktergyilkosságot egyébként nem a fideszesek kezdték, mesteri fokozatra
pörgették, ez kétségtelen, de ezt annó az MSZP kezdte pont Orbánnal szemben, tehát ez minden kampánynak a része, sajnálatos módon, illetve még itt lehet Ukrajna ügye is, ez abban a helyzetben lehet hasznos a Fidesznek, hogyha a háború ne adj Isten valamilyen szintet lépne, az gyakorlatilag nagyon gyorsan vissza tudná fordítani ezt a folyamatot. Ugye volt erről szó, hogy megvan a kormányzó párthoz való húzás. Tehát, hogyha ez a fajta veszélyérzet növekedne, most már ugye ott vagyunk, hogy 4 éve Oroszország ugye nem bírja legyőzni Ukrajnát, és még hogyha kvázi legyőzi is, akkor sem fogja az egészet megkapni, tehát nagyon nehéz azt elképzelni, hogy ez szintet lépjen, de természetesen semmi sem lehetetlen, illetve a kérdőjelek azok azt mutatják, hogy egészen biztos, hogy még majd valamit megpróbálnak előhozni, például, hogy most megpróbálják azt mondani, hogy a Tisza adót fog emelni, ez is lehet egy ilyen dolog, de valószínűleg, hogy van még ott a tarsolyban más is. A Tisza részéről ugye az egészségügy, oktatás az, ami előkerülhet. Igazából ez azért érdekes, mert a magyar egészségüggyel gyakorlatilag 30 éve nincsen kibékülve, a magyar állampolgár, vagy még több mindig probléma volt, az egészségügy, oktatás, ez a kettő sarkalatos pontja volt a magyar állam működésének, amint hogy a MÁV-ról is van az a vicc, hogy a MÁV-nak 5 ellensége van, a 4 évszak és az utasok. De valami miatt, illetve pontosan lehet tudni, hogy mi miatt ezek a témák most fölpörögtek, mivel ugye Magyar Péter elment a kórházakba, ezért ott sokkal jobban föl tudta hívni arra a figyelmet, hogy probléma van az egészségüggyel, illetve ezek a témák, illetve ezek a területek olyanok, amelyeket 16 év kormányzás során, tehát 4 ciklus során ezeket meg lehet oldani, mert nagyjából 10 év elég ahhoz, hogy egy teljes egészségügyi vagy oktatási reform az végbe menjen, a vasút reformjáról nem is szólva. De mert, hogy Orbán idézőjelben tanult abból, hogy a magyarok nem szeretik a reformokat, ez 2006-ban és 2007-ben kiderült, hogy a magyar gondolkodásban szerintem inkább az van benne, hogy maradjon minden úgy, ahogyan van, ne változtassunk semmit, legalábbis ez egy meghatározó része a társadalomnak, ahogyan én észrevettem, ezért inkább nem változtatott, hiszen hogyha enélkül is 2/3 tud szerezni, akkor ugyan miért kéne egész társadalmat érintő reformokat véghez vinni, ráadásul Magyarországon a reformoknak tényleg nincsen jó hangzásuk, ugye a reformról a bokros csomag jut eszükbe, a vizitdíj, a kórházi napidíj, és így tovább, pedig hát a reformokra szükség van, mert azzal tudnánk előbbre haladni, de úgy tűnik, hogy azért ezt még rendbe kéne tenni a fejekben, és igen, a reformok valóban áldozatokkal járnak, de hogyha sikerül végigvinni, és ebben társadalmi konszenzus van, akkor utána előre tud lépni az ország. Valamint ideértem az Orbánozás, de írhattam volna inkább luxizást is. Egészen biztos, hogy Orbán Viktor személye, mint ahogyan minden alkalommal központi szerepet fog játszani ebben a kampányban, hiszen lényegében az egész 2026-os választásoknak az a kérdése, hogy megye Orbán, vagy marad-e Orbán. A következő jellemző a háztartások életszínvonala, illetve a jólét. Na ez az a mutató, ami még igazából diktatúrákban, a legkeményebb diktatúrákban is számít. Nem hiába mondták a régi rómaiak, hogy panem et circenses, vagyis cirkuszt és kenyeret, ugyanis hogyha nincs mit enni képletesen, vagyis romlik a háztartások életszínvonala, az bizony súlyos következményekkel járhat, lényegében bármilyen kormányzó pártra nézve, tehát mondom, ez még a legkeményebb diktatúrákban is át tudja ütni
előbb-utóbb a biztosítékot. Itt mit is látunk? Alapvetően az egyfőre jutó éves bruttó jövedelem, illetve nettó jövedelem az növekszik, de mert hogy az infláció igen magas, ezért 2019-től kezdve a reál jövedelem szépen lassan elkezdett az ütemet csökkenni. Itt még pozitívba voltunk, tehát 2022-ben 2,0%-kal nőtt a megelőző évhez képest. A reál jövedelem az azt fogja jelenteni, hogy van a nominál jövedelem, amit készhez kapunk, és ezt az inflációval korrigáljuk. 2023-ban azonban átfordult a dolog, és már azt tapasztaljuk, hogy 3,6%-kal csökkent a reáljövedelem, és valószínűleg, hogy ezt a grafikont még meg tudnánk hosszabbítani. A KSH a háztartások életszínvonalát mindig októberben szokta publikálni, úgyhogy most a 2023-as a legfrissebb, ami rendelkezésünkre áll, de gyanítható, hogy ez a grafikon a reáljövedelem változás az előző évhez képest az nem növekedett. Ez tehát az egyfőre jutó éves jövedelem alakulása. Nézzük meg a különböző életkörülményeket is. 2023-ban a relatív jövedelmi szegénységi arány, ez 14,7% volt, amely szintén növekedést mutat az előző évhez képest, megjegyezve, hogy például 2014-ben már volt ennél magasabb is. Ha a súlyos anyagi és szociális deprivációban élők arányát nézzük, ahol 13 tételből legalább 7 jellemző, picit ráközelítek, hogy ezt lehessen látni, akkor viszont itt egyre kevesebb ez a mérték. Tehát ez az egymutató például nem azt mutatja, hogy rosszabbul élnének az emberek. Megnézzük a nagyon alacsony munkaintenzitású háztartásban élők arányát, akkor az is kevesebb. Itt azt láthatjuk, hogy ez azért lett jóval kevesebb, mert hogy a közfoglalkoztatást bevezették, illetve kiterjesztették, de ugye ez nem azt jelenti, hogy feltétlenül ebből meg is tudnak élni. Ami érdekes, viszont a szegénység vagy társadalmi kirekesztődés kockázatának kitett aránya, ez viszont növekedett, és most már összesen 20% azoknak az aránya, akiket a szegénység, illetve a társadalmi kirekesztődés kockázata fenyeget. A kép tehát ennek megfelelően eléggé vegyes. Nézzük még meg ezt európai összehasonlításban, egyébként annyira nem állunk rosszul, tehát az EU27 országai alatt található a szegénység vagy társadalmi kirekesztődés kockázatának kitettek aránya, de azért érzékelhető a változás, tehát lehet azt látni, hogy 2023-ban bizony a fogyasztás változása reál értéken, tehát az inflációt figyelembe véve minden egyes régióban csökkent, értelemszerűen Budapesten csökkent a legkevésbé, és a szegényebb régiókban csökkent jobban, ugyanis hiába növekedett a fogyasztási kiadás, az infláció következtében, azonban reál értéken mégiscsak csökkenést láthatunk, tehát ez azt jelenti, hogy a háztartások azért próbálják visszafogni a kiadásaikat. Az infláció éves alakulása, hogyha 5 év átlagában nézzük, akkor a 2023-as 25%-ról most már egészen szépen tud alakulni, ez már egy olyan egyszámjegyű infláció, ami elfogadható, viszont a fogyasztói árak változása még mindig látszik, hogy az előző évhez képest növekszik, különösképpen a háztartási energiafűtés, ami mintegy 11%-kal növekedett.
Ennek megfelelően ez egy olyan helyzet, ahol akár stagnálásról is beszélhetünk a politikai kommunikációban, vagy akár azt is mondhatjuk, hogy rosszabbul élünk. Kíváncsi vagyok, hogy majd melyik narratíva fog érvényre jutni. Nyilván azért a háztartások életszínvonal tekintetében majd érdemes lesz ránézni a 2024-es adatokra, amikor már majd lesznek, hogy hogyan is változott a helyzet. És természetesen lehetne még jó pár mutatót vizsgálni, mint a lakosság eladósodottsága, a GDP és így tovább. Most én a háztartások életszínvonala az, amit kiemeltem ebben az elemzésben. Szerintem ez az, ami leginkább szerepet játszik abban, hogy reálisan meg tudjuk ítélni, hogy rosszabbul élünk, vagy jobban élünk, vagy éppen ugyanúgy élünk-e, mint 1 vagy 2 éve. Nézzük a következő jellemzőt, hát ez nagyon nem mindegy, hogy az ellenzéknek éppen milyen az állapota, hiszen hogyha az ellenzék megosztott, akkor a kormánypárt könnyebben tud győzni. Itt érdemes megint visszanézni 1990-ig. 1990-ben a politikai rendszer több pólusú volt, de változó. Az ellenzéki állapot az megosztott volt, ide még odaírtam azt is, hogy volt-e meglepetés az ellenzékbe. Itt egyébként még erről nem igazán tudunk beszélni, mert hogy teljesen frissen alakultak meg még a pártok. Volt egy pár utódpárt, többek között az MSZP, a munkáspárt, de gyakorlatilag teljesen újonnan alakultak meg a pártok, tehát még nem volt meglepetés az ellenzékben. 1994-ben ugyanúgy többpólusú volt a politikai rendszer és változó, az MSZP-SZDSZ kétharmados koalíciót tudott alakítani, de ami meglepetés volt, hogy a Fidesz majdnem kiesett a parlamentből. A mai eszünkkel ezt már nehéz elképzelni, de a Fidesz és az SZDSZ eredetileg együtt indult volna a választásokon, és akkor Fidesz-SZDSZ Agrárszövetség meg is nyerhették volna a választásokat, de közben megtörtént egy szakítás a Fidesszel. A Fidesz átment nemzeti irányba, a Fidesz eredetileg liberális párt volt, és volt a Lendvai utcai székházzal kapcsolatosan egy botránya, amit megint csak nem tudtak megfelelően kimagyarázni, így 5,9%-kal a kiesés szélén volt, 5% volt, amivel be lehetett jutni a parlamentbe, tehát bejutott, de nagyon kevés mandátumot szerzett. 1998-ban pedig a meglepetés pontosan a Fidesz előretörése volt, kétpólusú maradt a politikai rendszer, és maradt ez a politikai váltógazdaság egészen 2010-ig. Meglepetés volt, hogy a Fidesz ennyit tudott szerezni, ami meg még nagyobb meglepetés volt, hogy összefogtak az FKGP-vel és az MDF-fel, de ugye ez egy koalíciós kényszer volt. 2002-ben is koalíciós kényszer alakult, mert hogy nem lett volna meg egyébként a szükséges mandátum, hogy az MSZP át tudja venni a hatalmat. A kényszert azt azért tettem zárójelbe, mert amíg Horn Gyula idején még nem igazán szerették egymást az MSZP meg az SZDSZ, 2002-re szerintem a Medgyessy Kunce féle koalíció már egészen megbarátkozott egymással. Itt a meglepetés, a kormánybuktatás volt, mert tényleg hajszálon függött, és gyakorlatilag a Medián kivételével, de talán még a Medián is Fidesz győzelmet jósolt, és aztán jött a meglepetés, hogy ahogyan a szlogen mondta, most vasárnap MSZP. 2006-ban ellenzéki állapot volt, koalíció, legkevésbé sem volt már kényszer. A többség ugyan nem lett volna meg az SZDSZ nélkül, de már annyira összeszoktak, hogy Gyurcsány igazából már az SZDSZ-szel jobban volt, mint az MSZP-vel. Viszont az, hogy a Fidesz sikertelenül tudott
szerepelni a választások után, úgyhogy közben kormányfőcsere is volt, kormányválság is volt az MSZP soraiban, ez meglepetés volt. 2010-ben azonban a fagyi visszanyalt, már itt is egy megosztott versengő állapotot találhatunk, ami számomra meglepetés volt az LMP-nek a bekerülése, illetve az, hogy az SZDSZ-MDF, amely nagyon is eltávolodott egymástól 1994 óta, 16 év után újból összefogott, koalíciót alkottak, és aztán együtt mentek is a levesbe, mert egyik sem jutott be a parlamentbe, együttesen pláne 10%-ot kellett volna elérni, ez nem jött össze. És innentől kezdve azt tapasztaljuk, hogy a Fidesz lényegében segítette az, hogy bár az ellenzék azt próbált összefogni, de versengett egymással 2014-ben is, 2018-ban pedig a versengésbe egyértelműen a Jobbik akart beleszólni, amely 20%-ot ért el. Mai szemmel nézve igazából érthetetlen, hogy a Jobbik az miért nem folytatta a menetelését, de igazából ők annyira magasra emelték a tétet, hogy választást akartak nyerni, illetve ezért a szélső jobboldali identitásukat azt feladták, és bementek középre. Nem azt mondom, hogy baj, hogy egy párt föladja a szélső jobboldali identitását, a legkevésbé sem probléma, de nyilván ez vezetett ahhoz, hogy utána a Mi Hazánk, amely már egy valóban szélső jobboldali párt létrejött, és utána nekem meg ugyanilyen meglepetés volt, hogy egy 20%-os párt, a Jobbik gyakorlatilag az enyészet martaléka lett a választás után nem sokkal. 2014-re visszamenve, itt nekem meglepetés volt az úgynevezett kamupártok megjelenése, ami nyilván azt a célt szolgálta, hogy elvegyen szavazatot, akár a kicsiktől, akár az ellenzéktől, illetve itt még a választási körülményeket is említeném. Nem feltételezem azt, hogy bármifajta csalás is történt volna, de minimum nem szerencsés dolog az, hogy nagyon sokáig semmilyen eredmény nincsen, és akkor egyszerre csak narancsszínű lesz az ország, és azt hiszem, hogy ez 2018-ban is így történt. Nem tudom, hogy ezt utólag ki fogják-e vizsgálni, valószínűleg, hogy nem, meg már ezt nem is tudják, de minden esetre elvette azt a fajta élményt a választási műsortól is, hogy rendesen lehessen ezt kommunikálni, hogy hirtelen egyszerre csak elkezdtek beömleni, illetve megjelenni az adatok, valamint nem volt jól megszervezve azoknak a voksolása sem, akik mondjuk egyetemisták voltak, és messzebbről jöttek, nem a lakóhelyükön szavaztak. 2022-ben maradt még az egypólusú politikai rendszer, itt az ellenzéki állapot már egységes volt, azonban heterogén, nagyon sok mindenki próbált összefogni, kezdve azoktól, akik egykor szélső jobboldaliak voltak, egészen a baloldalig, volt ebben DK, volt ebben LMP, Párbeszéd Magyarország, MSZP, Jobbik és így tovább, és hát mindenre ráeresztettek egy Márki-Zay Pétert, úgyhogy a meglepetés igazából az volt, hogy volt egy összefogás, de összehangolatlan volt, és valószínűleg ebből lett elegük a választópolgároknak, hogy amikor is megjelent a Tisza, akkor azonnal nagyon is támogatták, és tulajdonképpen minden ellenzéki párt 2024-ben már ment a levesbe, most egyedül még a DK meg a Mi Hazánk tartja magát, ugye a Mi Hazánk az nem tartozik a hagyományos baloldali ellenzékhez, a DK az még a baloldali ellenzékhez tartozik, de valószínűleg, hogy a futottak még kategória. Most 2026-ban ott vagyunk, hogy mindenképpen kétpólusú lesz újra a politikai rendszer, ami nagyon is kell Magyarországnak, hogy ne
egypólusú legyen, tehát ne egy domináns párt legyen, hanem kettő, hogy lehessen választani, az ellenzéki állapot pedig egységes és homogén. Gyakorlatilag ez majdnem a lehető legjobb forgatókönyv a Tisza pártnak és Magyar Péteréknek, hogy sikerült káosztatni az ellenzék, ahogyan ők mondják, az ellenzéknek a tagjait. Itt az egy nagyon érdekes dolog lesz, hogyha DK lesz éppen a kerékküllőkbe bedugott bot, mert hogy mondjuk az veszel annyi szavazatot, amellyel nem tudnak Magyar Péterék kormányt alakítani, vagy nem tudnak adott esetben kétharmadot szerezni. Megjegyezve, hogy ez az új rendszer, ez nagyon kicsi különbséget valószínűsít feles, illetve kétharmados többség között, tehát akár már 7-8%, hogyha jól tudom, de lehet, hogy kevesebb is elég ahhoz a két nagy párt között, hogy a győztes az kétharmadot érjen el. Ugye a vesztes kompenzációból lett egy győztes kompenzáció, tehát ez azt támogatja, hogy aki győz, az még jobban győz, és bizony ezek a fajta átalakítások a Fidesznek igencsak visszaüthetnek 2026-ban. Tehát azt lehet mondani, hogy most egy egységes és homogén ellenzék állt fel, tehát ez mindenképpen egy jó helyzet a kihívónak. Végezetül nézzük meg a kormányzó képesség, illetve a kormányzó képességnek a hitelességét. Itt 3 részre bontottam a dolgot. Egy részről, hogy milyen a média helyzet, tehát baloldali, jobboldali túlsúly van-e, vagy éppen kiegyenlített, hiszen tudjuk, aki uralja a médiát, az uralja a politikai kommunikációt is. Másrésztről az adott pártnak, illetve pártoknak a szervezettségére, illetve az ebből következő eredményre, hiszen minél inkább szervezett egy pártrendszerben, annál inkább kormányzó képes, illetve annál inkább kormányzó képesnek tekinthető. Ezt láthatjuk ebben a táblázatban, illetve utána még beszélni fogok a különböző pártok által közvetített üzenetekről, amelyek legplasztikusabb formájukban a pártnak a szlogenjéből jelenik meg, amelyet az adott választási kampányban használt. Nézzük akkor először a médiát, illetve a pártoknak a szervezettségét, valamint az ebből következő eredményt 1990-től 2022-ig, valamint 2026-ra egy prognózist is megpróbálok tenni ezzel kapcsolatosan. Tehát 1990-ben a média vegyes volt, és nem volt sokféle, hiszen nagyjából ugye mindenki az óriás plakátokból és a tévéből, illetve az újságból tájékozódott. Az újságnál sem igazán alakult ki még a baloldali, jobboldali állapot, legalábbis nem annyira élesen, mint a későbbiekben. Volt egy baloldali Népszabadság, volt egy jobboldali Magyar Nemzet, illetve az egyéb lapok. Tévéből például csak egyetlen egy volt, ez pedig az M1, a Királyi TV. A szervezettség a pártoknál még alakuló volt. 1994-től kezdve aztán megjelent a baloldali dominancia, és a 90-es éveket nagyjából ez keretezte. Jellemző példája a Napkelte ennek, ahol bal- és jobboldali politikusok egyaránt megszólaltak, de érdekes módon inkább a jobboldali politikusok kerültek olyan rovatokba, mint Kínpadon, meg Keresztűzben, tehát inkább balra húzott a média, azért ezt mindenképpen el kell mondani. 1994-ben, mivel az MSZP és az SZDSZ gyakorlatilag leuralta az országot, együttesen 277 mandátumot szereztek a 386 mandátumból, vörös és kék lett az ország, az MSZP a vidéket, az SZDSZ pedig a fővárost uralta. 1998-ban a média még mindig baloldali dominanciával rendelkezett,
Az MSZP esetében az eredmény már azt jelentette, hogy elkezdett hanyatlani vidéken, a Fidesz pedig elkezdett erősödni vidéken, hozzátéve, hogy ez nem csak a Fidesznek az érdeme volt, illetve nem csak a Fidesznek az eredménye volt, hanem a Független Kisgazdapártnak is, illetve az MDF-nek is, tehát ezt így együttesen hozta össze az a koalíció. 2002-re a média már igen vegyes és sokszínű, hiszen 1997-ben már megjelentek a kereskedelmi csatornák, hozzátéve, hogy az RTL Klub és a TV2 is ekkoriban inkább még baloldali volt, az RTL talán egy kicsit jobban, a TV2 talán egy kicsikét kevésbé. Azt lehet tapasztalni, hogy 2002-ben az MSZP és a Fidesz teljes megosztottsággal volt, tehát teljesen mondhatni megfelezték az országot, de ekkor már azért lehetett látni, hogy a Fidesz erősebb vidéken, mint a fővárosban. Annak egyébként, hogy a Fidesz párjává vált a fővárosban, én gyanítom, hogy az az oka, hogy 1998-ban Orbán Viktor első intézkedésével állította le a 4-es metró építését. Most arról lehet vitatkozni, hogy a 4-es metró jó vagy nem jó, de az a lényeg, hogy én azt gondolom, hogy a budapestiek körébe ez az egyetlen egy dolog, ami úgy beleégett, hogy annó Orbán leállítatta a 4-es metró építését, és aztán egyébként pont a Fidesz fejezte be ezt az egészet, tehát másodjára már mikor kormányra került, nem állították ezt le, de ez annó úgy beleégett, hogy ez okozhatta azt, hogy azóta lényegében a Fidesz az labdába nem rúg Budapesten, legalábbis a Budapest nagyobb részén, még akkor se egyébként, hogyha kétharmados többséget ér el. 2006-ban a média vegyes, illetve fokozódó jobboldaliságot mutatott, 2004-ben ugyanis létrejött a Hír TV, amely azóta is a Fidesznek az egyik zászlós hajója, illetve a jobboldali vélemények képviselője. Az MSZP-nél azt látjuk, hogy valamennyire visszaerősödött vidéken, de megosztottság volt. 2010-ben aztán minden felborult, még mindig vegyes a média, de már hanyatlik a baloldali média. Ennek jellegzetes példája volt, hogy 2009-ben folyamatosan tiltották le a különböző embereket a napkeltéről, a képernyőről, tehát láthatóan már készültek a kormányváltásra, készültek arra, hogy itt valami teljesen más világ jön. 2009 volt az az év, amikor tényleg teljesen biztos volt, hogy ki nyeri meg a választásokat. Soha ennyire nem lehettünk biztosak abban, hogy valami teljesen más jön. Ez be is jött, gyakorlatilag narancsvidék lett az egész ország, Fidesz tarolás történt 2010-ben, már megjelent az online média, de még nem annyira használták a politikusok. 2014-ben azt lehet tapasztalni, hogy a hagyományos médiát már a Fidesz dominanciája jellemzi, elkezdték a különböző lapokat megszerezni, és az online média pedig még alakul. Az eredmény az volt, hogy minimális volt az a körzet, amelyik nem a Fideszre szavazott. 2018-ban a hagyományos médiát még mindig a Fidesz dominancia jellemzi, ekkoriban már a vidéki lapok is mind a Fidesz kezében vannak, illetve az online média esetében pedig azt mondjuk, hogy vegyes a kép, és egy fővárosvidék megosztottság jött létre, amely egyébként klasszikusan jellemző, nem csak a magyar politikában, hanem például Törökországban is. A főváros az ellenzékre szavaz, a vidék pedig Erdogánra. 2022-ben mind a hagyományos, mind az online térben Fidesz dominanciát tapasztalhatunk, 2021-ben ugyanis létrejött a Megafon, amely azt lehet mondani, hogy ugyan mérsékelt sikerrel, de akkor azért át tudta venni az irányítást.
és ugyanúgy a főváros, illetve vidék megosztottságát figyelhetjük meg. Hiába szavaz a főváros teljesen egységesen az ellenzékre, most már a budai kerületek is talán csak egy körzet volt a fővárosban, amit a Fidesz megnyert, azonban a vidéken szinte nem is létezik más, mint a Narancspárt, illetve a Narancsvidék. 2026-ra csak egy prognózist tudunk tenni. A hagyományos média, tehát a tévé, a rádió, illetve az újságok, valamint az óriás plakátok is egészen biztos, hogy ott a Fidesz dominanciája lesz jellemző, azonban online téren meg fog jelenni a Tisza dominancia. Ennek jeleit már most is lehet látni, hiszen Magyar Péter sokkal nagyobb látogatottságot, illetve sokkal nagyobb nézettséget tud elérni, mint a fideszesek. Ugye az is nyilván egy előny, hogyha valaki már ebbe nőtt bele, már pedig ugye Magyar Péter az Y generáció tagjai, míg a fideszesek többsége már a veterán, tehát 2-vel följebb generációt képviselnek, esetleg az X generációt, de minden esetre ők nem digitális benszülöttek, a Tiszapárt tagjai pedig azok, tehát ők sokkal jobban tudják akár a TikTokot, akár a YouTube-ot pörgetni, és tényleg hihetetlen érdeklődés van rájuk. Bár a Fidesz a digitális polgári körökkel próbálkozik, de ezeknél valószínűleg sokkal hatékonyabb lesz a Tisza-féle applikáció, ahol nem kell hozzászólni, viszont így is jelen tud lenni majd a párt az emberek életében, és azt lehet látni, hogy bizony most az online teret próbálja Tisza megnyerni, illetve ezt már meg is nyerte, és lehet, hogy 2026-ban, amikor már mindenkinek a zsebében van a mobiltelefon, ez még az apró falvak világába, és eljuthat, és akkor már mindegy, hogy a hagyományos médiát az kiuralja. Végül, de egyáltalán nem utolsó sorban nézzük meg a különböző kampányszlogeneket. 1990 és 2022 között mindig előre tettem annak a pártnak a szlogenjét, aki végül megnyerte a választást. Mindezt azért tartom fontosnak, mert ez általában kifejezte azt, hogy mi az, amit a magyar lakosság szeretne, mi az, amire vágyik, és hát ennek megfelelően szavaztak az adott pártra, vagy éppen az adott párt ellen. 1990-ben az MDF, a Magyar Demokrata Fórum nyerte meg a választásokat, mivel a lakosságban volt egy pici nyugtalanság, illetve szkepticizmus, ahogyan már mondtam, az átmenettel kapcsolatosan, ezért az MDF a nyugodtságot és az erőt helyezte a középpontba, ők lettek a nyugodt erő, és ez választási győzelmet eredményezett nekik. Ide tettem még a SZDSZ-nek a választási szlogenjét, ez már egy aktivitást sugalló szlogen, valamint természetesen az elhíresült Ruszkik haza plakát is itt volt. A Fidesz pedig a tessék választani szlogennel kampányolt, ugye ez a jellegzetes, hogy van fönt egy csókolózó férfi és egy nő, illetve van lent, lehet, hogy fordítva volt, teljesen mindegy, 2 csókolózó szovjet elvtárs, és akkor tessék választani. Hát ehhez képest azért történt ebben is némi változás az elmúlt 35 év alatt. 1994-re kiderült az, hogy az MDF nem igazán tudja kezelni ezt az átmenetet, és sokan azt érezték, hogy inkább vesztett Magyarország azzal, hogy megtörtént a változás, ami persze elkerülhetetlen volt. Minden esetre Horn Gyula azzal a szlogennel, illetve az MSZP azzal a szlogennel került kormányra, hogy a szakértői kormányt helyezte fókuszba. A biztos lépések nyugodt jövő az MDF-nek a szlogenje volt, a bízom benne az SZDSZ, a hallgass a szívedre, szavazz a Fideszre pedig
szinte mindenkinek ismert, aki a 90-es években szocializálódott. 1998-ra aztán kiderült, hogy ez a szakértői kormány nem igazán jött be, legalábbis a bokros csomag, illetve a romló közbiztonság a lakosságot eléggé érzékenyen érintette, úgyhogy ekkor a Fidesz már egy jövő kampánnyal, egy víziós kampánnyal próbálkozott, amely aztán sikeres is lett. Itt derült ki egyébként, hogy Orbán Viktornak víziói vannak a magyar társadalomra nézve, amely egyébként eléggé sokáig a Fidesznek egyfajta felhajtó erőt kölcsönzött. Egy kicsit később jelent meg, de még az első Orbán kormány idején, hogy mindenkinek legyen 3 szobája, 3 gyereke és 4 kereke, ami arra vonatkozott, hogy mindenkinek legyen lakása, családja, illetve autója, és itt látszott az, hogy a Fidesz kormány egy nagymértékű dinamizmussal kezdett neki az országlásnak. Megkockáztatom azt is, hogyha a későbbi Orbán kormányok is ezzel a fajta dinamizmussal zajlottak volna, illetve ezzel a fajta vízió építéssel, akkor most a Fidesz nagy valószínűséggel nem tartana itt, hanem sokkal jobban állna. Az MSZP azt a szlogent választotta, hogy felelős kormányzás, sikeres folytatás, de nem igazán érezték az emberek ezt sikeresnek. Hozzátéve, hogy 1998-ban azért még ez egy 50-50 meccs volt, tehát politikai váltó gazdálkodást élhettünk meg, és ez így volt egészen odáig, míg 2010-ben a Fidesz leuralta az egész magyar politikát, illetve 1998-ban Tordján József és a Független Kisgazda Párt már a Csak jobbra fordulhat szlogennel kampányolt, amely már egy kicsit határozottabb szlogennek minősül. Nézzük 2002-t. 2002-ben Medgyessy Péter és az MSZP a létbiztonság, jogbiztonság, közbiztonsággal kampányolt, és ez be is jött nekik, mert leginkább a jogbiztonság az, ami már 2001-től kezdve sérülhetett sok baloldali szavazónak a fejében, illetve a létbiztonságot az 50%-os béremeléssel próbálta szavatolni. Vicces dolog, hogy Medgyessy Péter talán az egyetlen egy politikus, aki be is váltotta az ígéreteit a választások után, és aztán jól bele is bukott. 2002-ben a Fidesz a tett az első, a szó a második szlogennel kampányolt, ez is kifejez egyfajta dinamizmust. Az SZDSZ-nél az ideje váltani, illetve a miépnek és Csurka Istvánnak még ide tettem a megmaradni, gyarapodni, visszaszerezni, amely bizony nem is igazán burkoltan revizionista törekvéseket foglal magába. 2002-ben, mint ahogyan korábban mondtam, megváltozott a magyar politika, innentől kezdve lettek sokkal agresszívebbek a kampányok, és innentől kezdve figyelhetjük meg azt, hogy sokkal egyszerűbbek a kampányszlogenek is. 2006-ban az MSZP az igen kampány szlogennel nyert, és hát ehhez kapcsolódott az Igen című örökbecsű szám is. A Fidesz most csak Magyarország számíttal próbálkozott, illetve ráhúzni a baloldalra azt, hogy luxus baloldal, aztán ez nem igazán sikerült, az SZDSZ pedig az MSZP-nek megfelelően a Mi igennel kampányolt, illetve a Kovács Pistis kampány is itt volt. 2010-ben az Itt az idő Magyarország, illetve csak a Fidesz nevezetű kettős kampány zajlott, míg az MSZP nagy a tét, minden szavazat számít, az MSZP-sek érzékelték azt valószínűleg, amit a baloldali szavazók is egyébként, hogyha a Fidesz kerül hatalomra, akkor ott sok időre el fog dőlni minden, aztán, mint ahogyan a történelem bebizonyította, ez így is lett. Megjelent már a Jobbiknál a Nép nevében
kampány, ugye a miébb utódjából lett a Jobbik, illetve volt egy ideig Jobbik-miébb harmadik út, utána lett belőle Jobbik. Itt még a Jobbik szélső jobboldali pártnak számított, és a Fidesz jól érzékelte azt, hogy a lakosságnak elege van, egyrésztről a Gyurcsányféle kormányzásból, másrésztről abból, hogy nem igazán tudták kommunikálni a reformokat. Tényleg azt lehet mondani, hogy az összödi beszéd kiszivárgása után egy vergődés volt 2010-ig a második Gyurcsány kormánynak a működése, amelyben volt egy népszavazás is, ahol a magyarok azt döntötték, hogy nem kérnek a reformokból. Ugye népszavazás során 2008-ban vizitdíj, tandíj és kórházi napi díjat a népszavazás megsemmisítette. A népszavazás eredményét egyébként nem kötelező figyelembe venni, de az még inkább az MSZP-nek a népszerűség vesztését okozta volna, hogyha ezt nem veszik figyelembe, tehát mondjuk így, hogy illik figyelembe venni a népszavazásnak az eredményét. És a Fidesz eléggé jól érzékelte azt, hogy a lakosságnak elege van, valami másra vágyik. Az Itt az idő Magyarország szlogen az megjelent, és én azt gondolom egyébként, hogy lehetséges, hogy a Tisza párt is valami hasonlóval fog próbálkozni 2026-ban, mert most 16 év után pedig úgy néz ki, hogy a lakosság meghatározó részének pedig a Fideszből van elege. Tehát lehetséges, hogy ez a 2010-es szlogen, ez valamilyen formában újra vissza fog köszönni. Minden esetre 2010-ben, ahogyan már mondtuk, tarolt a Fidesz, még Budapesten is csak 2 körzetet tudott elhódítani a baloldal. Menjünk tovább, most már a Fidesz éra következik. 2014-ben sikerkampányt csinált a Fidesz, Magyarország jobban teljesít, amit az akkori alakuló konjunktúra adatokkal alá is lehetett támasztani, itt a rezsicsökkentéssel sikerült továbbá nyerni. Az MSZP próbálkozott ezzel a most vasárnap kormányváltással, mint tudjuk milyen eredménnyel, bár azt gondolom, hogy az a szavazatszám, amit annó Mesterházy Attila elért, és az új parlamentben 33 mandátum, ma az MSZP-sek összetennék a 2 kezüket, hogyha az sikerülne, de talán még a DK is. A Jobbik pedig a megélhetést, rendet, illetve elszámoltatástal kampányolt. Itt is lehet látni, hogy a Jobbik továbbra is maradt, legalábbis nevében a szélső jobboldali párt, de igazából majd 14 és 18 között tolódik középre. 2018-ban volt a migráns kampány, és itt a Fidesz nekünk Magyarország az elsővel kampányolt. A Jobbik a változás most, illetve itt volt az esélyes ellenzéki jelölt, valamint úgy emlékszem a 20 évet a 20 évért is, de az lehet, hogy egy picikét később jött. Lényeg, hogy megint ugyanaz volt a helyzet, nagy mértékben azért is, mert az ellenzék nem tudott összefogni. 2022-re sikerült nekik összefogni, viszont ugye itt a piros lett a paradicsom, nem sárga, Magyarország előre megy, nem hátra, és ebből lett az előre menjünk, ne hátra kampány szlogán, amely végül is, mint egy egyszerű hangzatos szlogenként bejött. Lehet látni, hogy 2014-ben az emberek még a gyarapodást akarták, 2018-ban már sikerült félelmet kelteni, 2022-ben pedig a háborús pszichózis mellett még látszódott az is, hogy próbáltak egy ilyen progresszív kampányt folytatni, hát nem is sikertelenül, hiszen újra Fidesz 2/3 lett, valamint, hogyha az ellenzéket nézzük, az összefogott ellenzéket, akkor volt egy ilyen csak felfelé kampány, ezt tudjuk, hogy milyen sikerrel, illetve legyen Magyarország mindannyiunké, hiszen ekkorra már érződött 12 évnyi Fidesz kormányzás után, hogy a Fidesz nagyon sok mindenkinek a tyúk szemére lépett. 2026-ban
a szlogenek tekintetében én azt gondolom, hogy a 2010-es szlogenek várhatóak vissza, de nyilván majd ezt meglátjuk, és még végezetül szeretnék arról beszélni, hogy mi az, ami a kampány során várható. Szerintem 2026-ban, miután igen nagy a tét, és újra politikai váltógazdálkodás lesz Magyarországon, ez nagyjából úgy 80%-ig biztos, kivéve akkor, hogyha mondjuk a Fidesz nyer, és ennek következtében mondjuk a Tisza párt 2026 és 2030 között úgy eltűnik, mint a Jobbik 18 és 22 között. Ennek szerintem több oka van, hogy nem fog megtörténni, azért, mert a Jobbik lényegében meghasonlott önmagával, amikor betolta magát középre, és mivel sikertelenek ítélték ezt a kísérletet, plusz a pártnak az arca is kiszállt a párt éléről, ezért ez nem működött a továbbiakban. Ne adj Isten, az, hogy a Tisza párt az 2030-ban ne kerüljön kormányra, ha 2026-ban nem kerül kormányra, az csak akkor lehetséges, hogyha valamilyen, mondjuk így, hogy nem igazán Európai Uniós módszerekkel a Fidesz ellehetetleníti ezeket a párttagokat, illetve személyesen Magyar Pétert is. 2026-os kampány szerintem egy új szintet fog eredményezni, lehetséges, hogy ugyanúgy szintet lépünk durvaságban, mint ahogyan 2002-ben történt, a kimenetét tekintve viszont esélyes lehet a 2010-es eredmény, de most nem a Fidesznek a javára, hanem a Tisza pártnak a javára, tehát előfordulhat az is, hogy akár billen a társadalom és borul az egész papírforma, már csak amiatt is, mert ahogyan a Fidesz átalakította a választási rendszert, mint ahogyan már mondtam, az a győztesnek fog kedvezni. Hogy ki fogja nyerni végül 2026-ot, azt egyelőre még nem tudhatjuk, ám az biztos, hogy a 4 cikluson át lényegében meghatározó ellenfél nélküli Fidesznek minden eddiginél komolyabb kihívással kell szembenéznie. A Tisza párt megjelenésével a politikai játéktér újra kétpólusúvá vált, így könnyen lehet, hogy jövő tavasztól kezdve részben vagy egészében egy új Magyarországra ébredhetünk. Persze lehet, hogy nem is lesz akkora a változás, mint most azt gondoljuk, de erre majd egy későbbi adásban térnék ki, amikor már jobban körvonalazódni látszik a 2026-os évek utáni Magyarország. Az elmúlt bő 1 órában azokat a tényezőket vettem számításba az elmúlt 8 szabad választás tükrében, amelyek szerintem 2026-ot is el fogják dönteni. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Ezúton bátorítanálak a kultúrát kommentálásra, valamint a csatornára való feliratkozásra is. Más vélemény legközelebb október elején, akkor egy társadalmi témával folytatjuk. Várlak benneteket, várom önöket akkor is. Mindenkinek kellemes napot kívánok. Sziasztok!